Hát van ugye egy ilyen amerikai kategorizálás, hogy a nők a Vénuszon élnek, a férfiak meg a Marson, és mivel ez két nagyon különböző bolygó, ezért nem igazán jól kommunikálnak egymással. És hát mondjuk így játékosan ebből is indultam ki, meg hát a valós tapasztalataimból és barátnőim tapasztalataiból, hogy bizony néha tényleg segíteni kell a két nem közötti kommunikációt, meg egyáltalán a két nem közötti megértést. És hát én főleg nyilván a Vénuszlapok szemszögéből mutatom be ezeket a kapcsolati helyzeteket a Csajok című könyvemben. Tehát ugye egyébként mondjuk, ha egy férfi elolvassa, akkor szerintem ő sokat megtud a Vénusz, vagy a Vénuszlapok titkairól, amik nem biztos, hogy olyan titkok, csak éppen nem értik, hogy miért így reagál egy nő egy bizonyos helyzetben, mint ahogy gyakran mi sem értjük, hogy miért úgy reagál egy férfi, azaz a marslakó bizonyos helyzetekben. És szerintem egy pici humorral így meg hát ezeken a történeteken keresztül végül is a két nem egymás megérti, vagy abban is segít ez a könyv egy kicsit, hogy a két nem megértse jobban egymást. Mennyire ezek a Vénusz lakó csajok, ugye a maiak, mennyire humorosak, mennyire fontos számodra a humor? Hát szerintem fontos ahhoz, hogy az életünket jól éljük. Igen, hát tudom, mit akartam a Vénusszal kapcsolatban mondani. Tehát ahhoz, hogy az életünket jól éljük, ahhoz kell a humor, kell a barátság, mert szerintem azért minden könyvemben, hát talán a bankokban nem is annyira, de már a Balliban, meg a Csajokban azért nagyon-nagyon erősen kijön az, hogy barátságok nélkül nem vagyunk sehol, vagy nem jutunk sehová. A Csajokban egymásnak beszélik ki, ahogy az életben is tesszük a magánéleti zűröket, mert ugye azt is tudjuk, hogy nem biztos, hogy mindent a pasinak kell elmondanunk, hanem az jó, hogyha egymás között megbeszéljük, és akkor már lehet, hogy nincs is baj otthon. A humor szerintem kell, mert hát anélkül az egész élet sokkal rosszabb. És még a Vénuszon, amit én fontosnak tartok, és sajnos azért azt látom, hogy nem igazán így működik, de hogy amiről már ébredés után is beszéltem, hogy a pozitív gondolkodás. Szóval nagyon sokszor azt látom, hogy a Vénusz lakói teljesen lemondóak, bármiről legyen is szó, egy új állás lehetőségről, vagy esetleg egy munkahelyváltásról, vagy esetleg valami párkapcsolati problémáról, vagy gyerekvállalásról, hogy olyan lemondóak már úgysem sikerülhet, így lezárnak bizonyos életszakaszokban bizonyos dolgokat, holott szerintem sokkal jobban élhetjük meg az életünket akkor, hogyha nem mondunk le semmiről. Miért kéne bármiről is lemondani, hogy azt elérhetjük? És szerintem ebben, mivel hogy én alapvetően ilyen beállítottságú vagyok azért ezzel a könyvvel, és azzal, hogy humorral kezelünk helyzeteket, én hát próbálok segíteni az olvasóknak, hogy az ilyen helyzeteiket igenis humorral oldják meg, és hogy egy kis derülátással, hogy történhet ez jól is. Miért kellene, hogy valami rosszul végződjön, hogyha ott a lehetőség arra is, hogy jó vége lehet?